A Totalcar erőmérő következő autója, ez a japán belpiacos Toyota Supra, ez egy negyedik generációs 2JZ GTM motorral szerelt autó, ami mindannyiunknak egy igen érdekes autó. Sokak szobáján szerepelt ez még poszterként a korábbi időkben, manapság már meg tudjuk vásárolni, igazából nem egy olcsó darab. Érdekes története van az autónak, enyhe tuningot kapott, és hogy mik a pontos változtatások, arról majd a tulajdonos beszél. Az autón 5 éve van nálam, így majdnem ilyen állapotban vettem, lámpát cseréltünk rajta, mert az sajnos a gyáriak elfakultak műanyagból, ez meg üveg. A váltó megadta magát, 3 év után sajnos elkoptak a fogaskerekek, és nincs hozzá utánpótlás, így egy amerikai fejlesztésű Tremec T56 F-et raktunk bele, hozzáillő diffivel és kardánnal, meg átalakítószettel, 2 tárcsás kuplung van benne. Motort még egyelőre gyárilag hagytam, mert nekem még ez a lóerő az bőven sok. A japánoknál igazából 276 volt a Gentleman's megegyezés szerint, de mindenki tudja, ez igazából 300. Én is a 3-330-ra adszolom, mivel ezek kisebb turbók az európai piacnál, remélem tudni fogják még ezt. Amit fejlesztettünk rajta, egy intercoolert kapott, egy másik hűtőt, meg a lefújó szelepet. Az autó kevés változtatásának egyike az elektronika módosítása. Mit tud ez a? Lényegében egy gyári kompjúter van benne kicserélve, egy gyári kompjúterre, amit még Japánban a Mainz cég tuningolt meg, annyira, hogy a gyári perifériákat húzza ki a terhelhetőség fokáig. 0,7 bár helyett 1 bár vagy 1,1 bár tölt maximum, és a fordulatot engedi 1000-essel tovább forogni. Rengeteg videó kering a neten, hogy meddig lehet húzni ezeket az autókat. Ebben az állapotában szeretnéd meghagyni? Hát optikára még fel akarom teljesen újítani persze az autót, lassan 30 éves, és ezt akarom neki legkésőbb 30 éves korára, egy teljes restaurálást. De nekem így tetszik, ahogy van. Maximum egy másik felnivel. Ez azt jelenti, hogy használod és minden nap ezzel jársz Nem, B-be? Kimondottan csak hétvégi autó, ha éppen tudom használni, meg csak nyárra. Télen garázsban tartom. Mit vársz a mai méréstől? Hát a 300 pluszot minimum, szerintem a 320-at tudnia kéne. Szóval az én tippem ezekkel a módosításokkal, a gyári elektronika módosításával, intercoolerrel és tényleg apróságokkal, mint a kipufogó, inkább ilyen 320 lóerő. Reméljük meg lesz. Hát, be van már fújva. Nagyon furán ilyen. Csálén. Mit tudunk tenni? Megnézem, hogy mi történik. És kell be egy kis sor. Ilyen teljesítmény eltérés nem hétköznapi. Sikerült 390 lóerőt mérnünk a keréken. Érzed ezt a teljesítményt az autón? Menet közben, ha úgy használod, akkor tudod, de csak versenypályán szoktam ilyet, ha már kimegyek. Városban normálisan közlekedek vele. Korábban említetted, hogy a Gentleman's Agreement alapján ugye a 276-8, papíron talán 280 lóerőt, nagyon sokan 330-nak mondják. Én most ezt megerősítve látom, ha hozzátesszük azt, hogy megemelted a nyomást, és az a valódi 330-at összevetjük ezzel az emelt nyomással, akkor körülbelül kijön ez az érték. Mit szólsz végül is a mérési eredményhez? Elégedett vagyok vele. Közelebb kerültem a 600 lóerős célhoz. Ó,
Hát igen, ahhoz még azért egy-két átalakítást el kell végezni. Ha a görbékre nézünk, akkor elég érdekes dolgokat látunk itt. A Register Turbo, ami ebben az autóban van, az egy kicsi és egy nagy turbó. Ennek meglátszik a nagyon jótékony hatása, hogy már alacsony fordulaton brutálisan betölt a kisebb turbó, majd van egy pici völgy a teljesítményes nyomatékgörbében, majd pedig igen meredeken elindul a teljesítménygörbe, és nagyjából 6200-nál érjük el a teljesítmény maximumot, ami szintén egy szép fordulatszám, és elég sokáig ki is pörgethető az autó, 7000 fölött tudunk vele menni. Ahol szabad, az egy igen jó végsebességet is ad az autónak. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon érdekes mérés volt, nagyon jó hangja is volt az autónak, és láttátok, hogy ezt a teljesítményt már a talajra vinni is igen komoly erőfeszítés. A Total Car erőmérő következő epizódjában ezt az autót, ez nem egy Fiat 500-as, hanem egy Abarth 595 Competizione fogjuk megmérni. Ha ti is kíváncsiak vagytok, hogy milyen teljesítményt tud ez az autó, akkor iratkozzatok fel a Total Car YouTube csatornájára.